Na sziasztok, vissza is tértem. Na hát akkor nézzünk körül itt a szobánkban. Revelio. Erre most nem paragyozz be semmit. Bocsi, hogy ilyen alaposan körülnézek, de az elején még biztos, hogy itten csodájára járok ennek a kastélynak. Hát itt a tükörkép nem... Ez direkt ilyen? Hogy ki van dolgozva, még az is, hogy itt kopott a... Fölfele kell jönnöm egyáltalán? Úgy néz ki, igen. Csak a hálóhelység volt ez a... I suppose some introductions are in order. Babának a közös tere. Arra lennék kíváncsi, hogyha valaki más házat választ, akkor hasonlóak-e a küldetések, vagy ott akkor vannak házak közt különbségek. Érdemesen mondjuk újra kezdeni egy másik ház választásával. I want him to be in the perfect place, a place he'll be happy with, but I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots.
It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. That's just brilliant, Amit. Brilliant. You'd think you could... Ah! That is not how that... Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! Mit lehet csinálni ez a földgömbbel? Vagy milyen gömb? Valami gömb. This should be interesting. Hát nem itt bújóskázol, hogy te majd mit csinálsz? One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Nagyon vicces fiú. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. Harrowing indeed. I'm still a bit on edge myself and a little nervous for classes to start. Oh, you needn't be worried. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. It's that new fifth year. I wonder where they're from. Can't imagine they'll be this big. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind.
especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Az igen, micsoda What is könyv. it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Kövessük a professzort. Na, megtanítja nekünk, hogy kell használni ezt a könyvet. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Ez engem néz. Ne nézzé meg engem. Igen, mi csinálja? Revelio. Holóhát tiszteletére készített. XP-t. Van egy challenge. Másik gomb. Aha, itt a könyv. Feladatokat csinálunk, kapunk XP-ket, és akkor a szintű. Az aktuális kihívásnak a feladat jelzője, hol járunk, hány százalék. Sített
belőle. Gyűjtsünk még egy ilyen útmutató oldalt a Roxfordban. Kihívás. Kapunk jutalomba egy szemüveget érte. Minden egyes kihívásnak vannak szintjei, és akkor különböző jutalmakat kapunk ezeknek a kihívásoknak a teljesítése után. Tehát, hogyha jutalmat be akarjuk gyűjteni, akkor ott tudjuk begyűjteni. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. Kövessük tovább. And outside of the castle. Professzor, gondolom majd így szépen végigmutogatják, hogy könyv melyik oldal, amit fog nekünk mutatni pontosan. Gondolom, hogyha ez megvan. Még kettőt összegyűjtöttünk, kapunk egy szemüveget. Itt lehet, hogy mondjuk 4-et kell majd összegyűjtenünk, és akkor kapunk egy valami mást. Ezek meg csak akkor fognak, gondolom, megnyílni, hogyha találunk így menet közben valami hasonló challenge-et. Van itt map. Jó, nem megyünk ennyire, menjünk előbb a professzor után. Valószínűleg még ő magyaráz valamit. Hello? Ó, ez a tolvaj kacsa izéből, nem? Legyen kacsa. Legalábbis kacsacsőrű. Varázslatos állatokból. Az ott loot lesz? Szabad, te mit rángatózol? Jó. Én akkor is fel akarom venni. Köszi. Itt van egy kérdőjel. Valószínűleg az majd valami kis melléküldetéses téma. Ott is van egy kérdőjel. Meg van valami más. Jó, megyek már, nyugi. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall.
Ja, hogy ezek a gyors utazási pontok. Aha. És akkor a mapon lehet látni a gyors utazási pontokat. És ha ide bele... Ha, akkor a zöld tűzzel jelölt az már fel van fedezve, és ezt tud használni. Ide el kell nekünk gyors utazni. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Hát akkor mutasd. Azt mondja, még többet kell nekünk tanítania, úgyhogy kövessük. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Ott repked valami. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Menjünk szépen sorba kérdésekkel. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig.
Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Beszéljünk akkor Big It's Professorral. good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Ez a jel a fő küldetéseket fogja nekünk mutatni. Aha, tehát nem mindegy, hogy milyen szintűek vagyunk, illetve szükségünk van némelyik küldetéshez varázslatra is, tehát olyan varázslatot kell megtanulni, ami arra a küldetésre fog majd kelleni, és akkor úgy fog tovább haladni a főszállal, a főküldetésekkel. Ahogyha rámegyünk, akkor követni a küldetést. Látszik is, hogy itt a jutalom tudjuk meg a küldetést megcsináljuk. A feltétel az most itt nincs.
Hoppá. Legyen ez. Jó, és akkor így megyünk is rá. This will be incredibly helpful. Thank you. Gyors utazással. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Hogwarts has brought me and my siblings closer together. We come around each other without having our parents about. All of my siblings have gone on to like the ministry. But I'm not sure what to do that. Unless it's Nola. El kell ma jutnunk nekünk oda a helyre. Ez mi volt? Jaj, de kemény. Ha véletlen eltévednénk, és csak így egyszer megnyomjuk, akkor mutatja az utat, hogy merre kell menni. Ez is egy tök jó megoldás. Ez nagyon tetszik, ez a megoldás. Ők már ezt nem tudjuk eltalálni. Vagy kell valami varázslat biztos. Lumos. Ott is van egy fönt. Őket biztos, hogy el kell majd kapni. Ez valami rejtvény. 11. Mik vannak? Aha. Jó, egyelőre nem értem. Majd később. És ezt hogy nyitjuk ki? Ki kell varázsolni, hát hogy máshogy nyitnánk ki egy ajtót? Hogy kajak varázsolni kell, vagy csak ez? Nem, kinyílik ez magától is. De lehet agresszívbe is nyomni. Jó. Most nem nyílik ki, jó van. De az előbb olyan volt, mint hogy a varázslótól nyílt volna ki. Van fönt egy kis bagoly. Itt is van egy bagoly. Zárt ajtó. Pizza. Itt. Arra jöttem rá, hogy nekem ez a haj nem tetszik. Később nem tudom, hogy majd lehet-e. Az igen, voltál hangod. Később nem tudom, lehet-e majd a hajat. A ládikó az hol? Fönt? Lent?
Ja. Meg van bűvölve az olló. Sárkány. Úristen, én nagyon el fogok ebbe a világba veszni. Egy újabb gyors utazási pont. Aha, szóval te még beszélsz is. Oké, hello. Baszki. Nagyon jól néz ki. Nem győzem dicsérni. Kígyó vagy sárkány? Sárkány, mert füstöl az óra. És megforgatjuk. Most nem vagyok egy rossz gyerek. Nem vagyok rossz gyerek, csak kíváncsi. Ott van. Revelio. Az. Megvan a második. Hogy ez nem az? Egy egér patronus megidézésével mentette meg dementoroktól, dementorok seregétől. És ott a kis egér. Patronus ez a kis egér. Kemény. Na és akkor itt a map. Már is elérhető egy mellékküldés. Jó, köszi, majd később. Oké, hát ez egy... Azt hittem másik, de nem. Tehát most már kaptuk a másodikat, úgyhogy van, ki is lehet váltani ezt a szemüveget. Megtalálunk 8 ilyen papírt, akkor majd megkezdtük kesztyű. Ez meg a fő küldetés? Ja. Oké, jó. Inventory. Ezt még nem nyitottuk meg eddig. Mit kéne lenni a szemüvegnek? Úgy látom, nem. Ja, itt lesz a szemüveg. Oké. Ez ad egy. Maradjunk ennél. Ezt kaptuk, ezt a szemüveget. Ez volt alapból rajtunk. Ez így. Nézzük a kesztyű. Legyen rajtunk kesztyű. Hát ez menő. Csak kell rajtunk kesztyű. Vázik a keze. Sapka. Ahogy kell. És most valahogy nem tetszik már ez a haj. Sapkákkal majd megoldjuk. El. Ideg van. Hahaha. Milyen fit. Nincsen hízva. Köpegy marad, az menő. Igen, és ezt levesszük akkor. Ez pizsama? Hagyjál már.
Adjál már, le lehet pizsamára vetköztetni. Ez kész. A rakományt is ki lehet rakni, úgy látom, itt a hátul kigomboljuk, az kész is van. És így hagyja és itt szaladgáljunk a suliba, pizsamába. Kész. De van gyorsan ötözzük fel. Ez így vicces volt. Na jó van, akkor inventoryban nincs semmi. Akkor kemények. Hát így. Ezeket a tárgyakat, amiket a feladatokért kapunk. Jó. Mindent is összegyűjtünk. Addig barangolunk ebbe az iskolába, még minden meg nem lett. Ja, és akkor ide gyűjtjük még ezeket a dolgokat is. Épp. Itt a sztori is. Ja. A bor. Challenge-ek. A fő küldetés, quest. Csak. Ja, itt ez lenne az összes, és föl lenne sorolva, világ talán. Föl lenne mellé küldetés, akkor itt azt is látnánk. Ez a... Ja, itt írja föl. Wow, összes. Jó, azt nem láttam az előbb. Valahogy véletlenül kitaláltam. Itt a fő küldetéseket tudjuk. Küldetés. Feladatok, igen. Feladatok. Csolatok. Teljesített? Igen. Elvesztük. Jó. Akarom már nagyon húzni az időt ezzel. Remélem nem untatlak titeket. Awful when they ask you a question now, isn't it? Kell nekem így körbejárnom, hogy értsem, hogy mi. Meg aztán tényleg nagyon jól néz ki. Egyébként én nem játszottam nagyon a Harry Potter játékokkal, de viszont magát a sorozatot azt szerettem. Ahogy a film sorozatot, 7 részt. Hét volt, ugye? Ez meg mi? Hogy pislognak már? You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. Gyors utazási pont. Micsoda kutya, ez még jó, hogy nem mozog. Morogna ránk. Egészségedre. Ezek is biztos később lesznek valamik. Már láttam ilyet. Valahogy ki lehet majd nyitni, valószínűleg azt kapunk érte valami lootot. Nem is szellemek táncolnak. Itt. Ó, egy kis tea.
Legacy. Ezt mi az Istent akarja elképezni? Boszorkányégetést? Tehát nevet. Oké, jó. Most alszik, vagy gondterhelt? Hát szerintem mondják magukat. Nem, ezek alszanak. Ez micsoda? Csontváz. Janós, várjál. Hoppá, na már meg is tudjuk, hogy minek a csontváz. Egy ír főnix. Megjósolja a közelgő esőt, és a kiáltására egykor azt hitték, hogy megjövendeli a halált. Hát érdekes. Ír főnix csontváz. Ó, és szintet is léptünk. Na. Itt nincsen valami. Micsipok. Ott van lent két láda is. Na jó van, egyelőre menjünk tovább. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Stupefy! Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Nem Leviosa, hanem Levioso. Wow. Levioso. Now, let's try something a little larger.
Let us begin with the basic cast. Igen. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso! Now, the basic cast. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. You're good. How perceptive. Protego. Complicates things. Levioso! This can't be your first duel. Let's just say I do. Majd bele kell nem várják, hogy van. If only all of my students were this adept. Levioso! Watch your opponent for signs to attack or defend yourself. Önt van az életereje, oké. Elég volt lelökni az asztalról. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the Az a spot, mosoly. and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Beszéljünk Sebastiannal. Hoppá. Nem én voltam. Nice work. Thanks. Ja, hogy veled kell beszélnem. Nem bírod elviselni, hogy vesztettél? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club,
or sneaking into the restricted section of the library. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Szeretne egy visszavágót a srác. Na jó van. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornára. YouTube-on ezek a videók ugye elérhetőek lesznek. Betölt őket. Folytatni fogjuk innen a játékot. Részemről valószínűleg ez a lassabban haladós sztori lesz itt a fordítgatás miatt. De igyekszem azért mindent úgy elmondani, hogy érthető legyen. Hát ugye nekem is érthetőnek kell lennie, úgyhogy ja, hogyha nektek ez így tetszik, akkor mondom, gondoljátok, akkor iratkozzatok fel. Közelebb találkozunk. Sziasztok!